Na, hozd vissza! Igen? Most már 3-szor lendíts meg, jó, és minél messze. Jó, rendben, na csücs. Minél Egy, messzebb. 2, Most messzebb. 3. Most 4-szer, és anyu, nézd, úgy gondoltam, hogy először csak így csinálod, utána így, Igen. és utána meg így. Húha, az jó. Mert úgy messzebb tudok menni. Na. Egy, Még messzebb. 2, És most a legmesszebb. 3. Gyere, Marci, most hadd menjenek a fiúk is, jó? Aha, és akkor 3-an tudtok